Következő vendégem egy olyan személy lesz, akit a barátai szeretnének megtréfálni a 40. születésnapja alkalmából. A lényeg az, hogy tegnap az egyik kedves barátja vendégemnek megkeresett, és felkért arra, hogy egy tetoválást készítsek el neki, ami ez volna, helikáris kutya, de a csavar az a történetben, hogy valójában nem kerül fel a tetoválása a személyre, csak el kell odáig, hogy jussunk, hogy beleegyezzen abba, hogy igen, csapjunk bele és zúzzuk a tetoválást. Bolond barátaim ültek ide hozzá. Mit lehet tudni miért? Hát azt azért látod, hogy hol vagy. Hát igen, csak általában az ember önszántából jön ilyen helyre. Hát tetováló szalomban vagyunk. Mit találtak ki? Én tetováló vagyok, nem piercinges, úgyhogy elméletileg tetoválni fogunk. De ezt hagyom, hogy kitöltsd meg, jó? Nyugodtan, ezt töltsd ki, ezt ki kell. Aha. Tehát anélkül Anélkül nem fogsz tetoválni. Dehogy nem, egyébként fogok, de hogy engem, hogyha én nem töltöm ki, akkor engem nem. De. Ha már itt vagy, ha már eljöttél egy tetoválásért. Úgy érek. Minden születésnapon kitalálunk a másiknak valamit. Tehát azt gondolom, hogy most túllő a célon, tehát hogy én kis még nincs semmi. Nincs még tetkód? Nem, nincsen. Most lesz. Én nem akarok tetoválást. Hát de miért nem? Szücsi, szeretnénk gratulálni 40. születésnapodra, azt hiszem kellően jó ajándékot találtunk neked. Nagyon szép lesz a tetoválásod, sokat beszélsz majd a helikális fogaskerekekről, és szerintem nem ez a nap legszarabb része. Jó, az még előtted van. Ezzel visszakérdezed most komolyan? Igen, de komolyan tűnőd, tehát hogy... De ne legyél így megfeszülve, mert fölösleges. Oké, jó. De. Vendég elvárásainak. Le. Abszolút ügyes, de nem szeretném, ha úgy oda maradandóan belevarnánk. Jó, Ezt a barátaiddal. Hát itt a vége akkor, ennyi, akkor gyáva vagyok. Pakoljam össze a gépet? Mármint szereljem össze? Nem rohan. Miért? Hát, Nem nagy, de most tényleg egyébként mitől félsz? nem félek, ezt én nem szeretném. Engedtek a picsás már! Na, férfi lettél? Arra kérnák, hogy ezt húzzuk fel. Szuper. És akkor az. Jó, ugye a válladnak? Nem nézzél, baszki! Ugye, ezt a másik kezedbe adom, a másik. Ezt lehet szorongatni. Hónajban azért kicsit deformálódott, mert ugye páran már egy fájdalmukba egy kicsit megszorongatták derékba.
Várjál még egy. Várjunk egy kicsit. Figyelj! Ahhoz képest, hogy Várjál, Roland, várjál. Ígérem neked, fél óra alatt meg vagyunk vele. Oké, kiugrok inkább a repülőből. Na jó van. Figyelj, elkezdem, azt Figyelj. akkor nincs visszaút, ennyi. Ennyi. Jó? Nekem figyelj, ez volt, én vettem egy nagy levegőt. Vettem egy nagy levegőt. Vagy akkor egy melpiercing. Azt nem. Azt mondjuk nem. Ezt legalábbis én nem fizetem meg, én ezt nem tudom módálni. Az meg még nekem is csináltat egyet. Várjál, ezt most kifizettétek és rám fogják barni? Azért vagyunk ki? Nem. Holnap munka van, sietni kéne. Nekem nagyon korán lesz holnap, de nem. Jó, nem? Figyelj, Most! ne! A faszom. Ne hülyözkedjél, de nehogy belém nyom. De ne hülyözkedjetek ki. Úgy, hogy nem fáj. Jó, és akkor elég, jó, ott annyi, kész. Az egész bolygó. Ne, ennyi, oké, na, kész. Elkezdtük már vagy. Igen, nagyon olyan vagyok. Ne, Roland, elég volt. Olyan vagyok. Ennyi. Most egy albetűvel? Egy albetű, kész, az lehet még Attila. Deszküsa. Nem baj, jó az, ennyi. Jó, Roland, nem. De akkor ezt a normálisan hadd húzzam ki az albetűt. Roland, adjunk neki időt. Jó, dőj hátra. Elkezdtük. Hadd menjen. Először ideg volt a tenyerem, most húzzadok. Albetűvel hogy fogsz kinézni? Sima albetű, nem. De azt kihúzhatom normálisan, most már ha elkezdtem? Igen. Jó, albetű lesz kész. A kutya. Fáj? Nem fáj. Nem. Már itt a válnál itt egyébként tök jó, nem szokott be ez lenni. Nem tudom, minket valamit kitalálok nektek. Meg vagyunk az Jaj, te! Mit gondoltad, megtilogozunk? Mi van? Kell még a füle? Megszendezzük még estére, hát ha lehet, hogy